No, kérem szépen, akkor második etap következik hivatalosan, és most már itt többen magámban jelezték, hogy jó, szép ez a diplomamunka, itt beszéltem róla, de volna ezt megnézni. Nyitott helyed van egyébként, mert hogy egy Google-ben, egy mappában megtalálható. Aminek egyelőre még azért nem osztottam meg a linkjét, de meg fogom tenni ezt most így a nagy nyilvánosság előtt, megígérem, így mondjuk egy-két héten belül, mert az egyik fejezetben van egy kis rész, amit még szeretnék kijavítani diplomamunka után, és akkor, ha az meg lesz, akkor közzé fogom tenni. Szerintem Péter segítségével a körlevélben közzé tesszük a linket, és akkor ez az egész szakdolgozat hozzáférhető lesz, hiszen ennek ez volt az egyik értelme. Jó, akkor ennyit a közérdekű közleményekről, és akkor térjünk rá arra, hogy nyílt egy új planetárium Kecskeméten, ezzel a jó előbb én már dicsekedtem, sőt van aki tegnap. Ez a planetárium Idestóva majdnem egy éve működik, tavaly december elején kezdte el a működését, és erről gondoltam, hogy talán érdemes megemlékezni. Ez egy pályázat keretében valósult meg ez a planetárium. A helyszíne, a városnak a teljesen a központja, ugye a volt zsinagóga, ami most legújabban Tudomány és Művészetek háza néven szerepel, nekem csak technika háza, Kecskeméten mindenki így ismeri, tényleg egy nagyon szép, nagyon impozáns épület. Ez itt a főtér, itt a kis kék csíkokkal, egyik oldalon a főtér végén a technika háza, Tudomány és Művészetek, és itt a mellette levő sarkon a Cifra palota, ugye az is nem kevésbé híres épület, közelben a vasútállomás, és itt a felső részre még a Kecskeméti Egyetemi Csillagvizsgáló is fölfér, tehát ezek így a városközpontban egy rakáson tényleg rendkívül jó helyen találhatóak. Maga, aminek a következtében ez megvalósulhatott, ez egy pályázat, erre a természet a Kecskeméti Bács-Kiskun megyei TIT, illetve a Kecskeméti város önkormányzata ilyen konzorciumi együttműködésben pályáztak. Ebben nyertek ezt egy ilyen szerényebb, kisebb 500 milliós összeget, és gyakorlatilag tavaly decemberben indult. Sajnos a pályázat nehézségei miatt egy olyan fél év, ha jól tudom, tavasszal akarták indítani, őszi-téli indulás lett belőle, de decemberben végül is elindultak az első foglalkozások. Mi nagyon komoly feltételei voltak a pályázatnak, szerintem picit túl is játszották ezt a dolgot, de hát aki Magyarországon pályázatot írt, az tudja, hogy a pályázatokat nem emberek készítik, vagy legalábbis nem olyanok, akik láttak embereket. 26 általános iskolából összesen 12 000 diákot kellene 28 hónap alatt elhozni ebbe a planetáriumba mindenféle szigorú feltételek mellett. A témák is nagyon sokfélék, sokrétűek, és tényleg vannak nagyon érdekes témacsoportok, azért itt egy-kettő, itt a járműtechnika, a kriminalisztika, repüléssel kapcsolatos dolgok. Tehát vannak ilyen nem szokásos témák is, ami viszont a gyerekeket, fiatalokat igazán érdekli. Illetve hát ami a csillagászati részhez, ami hozzám tartozik, vagy hozzánk, ez a digitális planetárium, a geodóm, a tellúrium, van egy kis távcső, illetve van egy 6 centis lunt, egy naptávcsőnk is. Ezek azok a technikai eszközök, amelyek közvetlen hozzánk tartoznak. Bár nagyon sokféle más eszköz is van, VR szemüvegek, komoly Oculus VR szemüvegektől kezdve, a szimulátorszéken keresztül tényleg nagyon sokféle eszköz lett vásárolva, a kísérleti eszközök, folyékony nitrogén, tehát tényleg nagyon komoly eszközök lettek vásárolva, Lego robotok ehhez. Hát akik ezt a projektnek a csillagászati részét viszik, ezek így mi vagyunk öten. Sikó Dezső tanár úr, Bolyai János gimnáziumban fizika tanár, több díjat is nyert, tehát ő egy elég közénk való szakember, nagyon-nagyon aktív életet él, hogy úgy mondjam így a pedagógiai területén, tehát ő ezt nem nyűgként éli ment, mint néha úgy lehet látni némelyik tanáron, hogy már. No mindegy, a Sallai Szilvia, ő egy nagyon lelkes általános iskolai pedagógus, az Orgovanyai általános iskolákban, illetve a Ásót Ilona Izsákról, ő is egy másik lelkes pedagógus, aki ő segít nekünk, illetve hát úgymond mi vagyunk ketten Gáborral együtt így a szakmai téren talán próbáljuk a
többiekkel együtt irányítani ezt a dolgot. Itt rajtunk kívül, tehát a két planison kívül mindenki majdnem rajta van. Ugye ő a Sallai Szilvia, a Szilvia, az Ásott Ilona és itt a baloldalt a tanár úr is, Sikon Dezső tanár úr is látszik, elől pedig a szép új vetítőgép, de erről majd úgyis fogok mindjárt beszélni. A planetárium, ez egy nem a szokásos felfújható kupola, hanem ez egy ilyen verevebb szerkezetű, könnyű szerkezetes történet. Ehhez megint elindítok egy videót, ameddig beszélek, ez hogy menjem. Ez egy nagyon látványos kis videó, egy ilyen timelapse tekimekkel készült. Innen indultunk igazából, és ezekből a kis pálcákból, mint egy jó sátorépítő, lett fölépítve gyakorlatilag ez a kupola. Én nagyon-nagyon kedvelem, mondjuk szétszedni, összerakni, tehát az ilyen általános hordozásos történetre ez teljesen alkalmatlan, mert hát nekem biztos egy nap lenne, mire összeraknám. Vannak olyanok állítólag Magyarországon, nézek itt Tiborra, akik ezt viszonylag záros határidőn belül össze tudják rakni, ezek közé nem tartok és nem is szeretnék tartozni. Úgyhogy tehát ez egy hurcikálásra kevésbé jó, de kvázi ilyen állandó planetáriumhoz hasonló feelinget, alternatívát tud adni, és ami óriási erőnye, hogy ehhez egy úgynevezett vákumos kupola tartozik, tehát ebben nem belefújják a levegőt, hanem kiszívják belőle. A fém vázat egy húzattal veszik körbe, és a húzat belsejében alakul ki a vákum, és gyakorlatilag kapunk egy szinte teljesen tökéletes kupolát, és ami óriási előnye, sokkal kisebb a zajterhelése. Ugyan itt is van egy ventilátor, de közel sem olyan nagy teljesítményű, mint a befúvó ventilátorok, és sokkal kisebb zajjal jár, tehát jobban lehet műsorokat készíteni. Ez a kupola egyébként így fölfüggesztve lóg a mennyezetről gyakorlatilag, illetve van neki alul egy szoknyája, ezt majd későbbiekben fogjuk látni. A kupola átmérője egyébként 5 méteres, és akkor most beszélek a vetítőgépünkről. Amikor megkaptuk, büszkén mondhatom, hogy talán mi voltunk az elsők, akik ilyen szuper lézeres vetítőt kaptunk. Ezek a lézeres projektoroknak azon, hogy 6000 lumenes fényereje van, tehát elnézést, de nagyságrendileg nagyobb fényerővel dolgozik, mint így az eddigi planetáriumokban. Egy óriási előnye, hogy a fényforrás nem öregszik, illetve csak nagyon lassan. 20 000 órás élettartalma, mindössze 10%-os fényességcsökkenés tapasztalható. Hát megveszi az ember, és 20 000 óráig tudom ezt úgy használni, hogy a fényereje szinte nem csökken. Legalábbis a gyártók ezt ígérik, aztán, hogy ez majd 5 év múlva visszatérjünk a történetre, hogy ez mennyire igaz. De tény és való, hogy a fényereje az fantasztikus. Főleg ezen a kis kupolán egyszerűen én meg kell, hogy mondjam, mindenféle leszólás nélkül, de itt a hazai planetáriumok közül sajnálom, sajnálatos módon egyébként hozzáteszem, azt kell mondom, hogy ez volt a legjobb minőségű, és Balázs, nem tudom, most már nektek is van ilyen vetítőgép, tehát ennél kontrasztosabb, fényerősebb képet nem láttam még, mint amit ezek produkáltak. Nyilvánvalóan egy nagyobb felületű kupolára már nem biztos, hogy elég lenne ez a fényerő, tehát mondjuk ide lehet, hogy picivel nagyobb kellene, de nem biztos, hogy sokkal. Jó, a film az közben lassan lemegy. Meg én is lassan lemegyek, szerintem nem is engedem, hogy végig nézzem. Hát itt most már a belső szerkezete látszik még a végén, nem tudom, van-e olyan, ami érdekes, mindegy. Megyünk tovább. Jó, hát összeszerelve, összerakva már így néz ki. És ami az én nagy ellenségem, úgyhogy ettől mindenkit eltanácsolnék, ugyan a TIT-nél annak idején azt mondták, hogy ez elpusztíthatatlan babzsákok. Az elpusztíthatatlan babzsákokból nagyjából már 10 van azóta kigyukasztva és elpusztítva, úgyhogy ennyit a elpusztítva, tehát babzsákot ne, bármit, de babzsákot nem, mindenkit kérek, felejtsük el a planetáriumban. Gyakorlati tapasztalat, van, amikor a 20 perces filmből 20 perc azzal telik el, hogy a gyerek helyezkedik. És amikor azt 5-en csinálják a 20 főből, ez azért elég rossz arány. És csörög, forgolódik, közben kiesik félig a kupolából, tehát katasztrófa, tragédia. Én tehát főbelőném magamat, ha még egyszer ilyet beengednék oda, de sajnos most már ez van. Úgyhogy ennél még az is jobb. Most annyival lett a dolog, fotót ígértem, fogok küldeni.
hogy most leraktunk egy szőnyeget, és erősen gondolkozok rajta, kint felejtem a babzsákokat, és ingyen feküdjenek a szőnyegre, mert ezek tragikusak. Balázs, egyébként nálatok nagyon tetszik ez a nyugágyas dolog, ugyan helyben nem a legtakarékosabb, de messze a legkényelmesebb megoldás, és szerintem ez lenne ennek a jövője, ez egy ilyen panorámakép. Alul egy ilyen napi, hát itt az egyéb fények miatt nem biztos, hogy ez meg már egy vetítés közbeni panorámakép. Azért nem tudom, fölül látszik-e, hogy a fotón azért rendesen látszanak a felvételek, amik a vetítőgép. Ez pedig egy fönti galériából készült, a technikaháza belseje, és itt található a kupola ebben a kis előtérben föllógatva, ezt egy ilyen motoros csörlő segítségével mozgatjuk. Itt a jobb oldali képen már lehet látni, hogy a gyerekek benn ülnek és élvezik a fék. Sajnos egyelőre csak fulldon filmeket vetítünk. Szakmai hiányosságok miatt nálunk ez a programos, Planetarium programos szkriptes gyártós dolog még nem működik, de komoly terveim vannak erre, hogy ezügyben fejlesztem magamat, és szeretnék élő előadásokat is csinálni. A Planetarium a jelenlegi műsorszerkezet úgy van, hogy másfél órára kapjuk meg a gyerekeket, másfél órát lentöltünk egy külön teremnél a Geodómnál, és már a másfél órában felített 3-4 órát, 3-4 órát pedig fönt vagyunk a kupolában. Nagyjából így áll össze egy program. És a rossz hírem még, ami a pályázatnak a legnagyobb átka, hogy mivel a pályázat nagyon-nagyon nem a realitásokat figyelembe vette a kötelezettségeket, így gyakorlatilag kívülről ez látogathatatlan ez a planetárium jelen pillanatban, mert hogy csak a előre szerződésben lefoglalt csoportoknak lehet látogatni. Lehet, bárki más is látogathatja, de se pénzt nem kérhet érte itt, mert pályázati eszközök, és akkor azért nem lehet pénzt kérni. Se az előadóknak nem fizethetnek belőle a pályázati forrásból, és akkor kérdezem, miből fogja az előadó óradíját kifizetni. Sem, igen, persejből. Van, ahol egyébként ezt csinálják, egyébként, de itt nálunk ez nem működik, úgyhogy gyakorlatilag így külső csoportok nem látogatják egyelőre, amit én nagyon szomorúnak tartok, de talán majd, ha lejár a pályázati idő, akkor utána ebben lesz változás. Bízom benne. Jó, és akkor jöjjön a Geodóm, vagy ahogy én becézni jósgömb vagy varázsgömbnek is szoktam még becézni, mikor éppen milyen hangulatom van. Van, amikor jóslást is szoktam vele vállalni, hát valamiben nekem is meg kell élni, így két állás mellett. Ez itt az összeszerelését lehet látni, ebből kettő darab van összesen az országban. Szolnokon, a Szolnoki Titnél van egy 80 centis, igen, és most már tájékozottam közben, és ez meg egy méteresen, nagyobbra emlékeztem egyébként, de egy méteres ez a... Miért? Tehát ez azért olyan emberes méret. Ez egy rémesen egyszerű berendezés, van alul egy projektor, fölül van egy plexigömb, és a projektor belevetít a plexigömbbe, tehát gyakorlatilag egy ilyen szférikus képet fogunk kapni, bármi, ami gömb alakú, és hát hála Istennek, mi a csillagászatban azért szeretjük a gömböket. Alapvetően bármilyen gömb alakú képet, gömb panorámát, vagy bolygót, vagy égitestet ki lehet vele ideálisan vetíteni, úgymond idézőjelben torzításmentesen. Itt alul legalul van csak egy holt része, egy minimális terület, ahol nem vetít, egyébként szinte teljesen körbevetíti a gömböt, itt már vetített képeket láthatunk. Ez egy amerikai kütyű, egy elég speciális szoftver van hozzá, nekem nem nagyon tetszik, és egyelőre még szenvedek vele. Igen, de egyelőre ez van, majd ebben is próbálunk változásokat elérni. Óriásiak a lehetőségei, elvileg nagyon sok mindent tud a szoftver, gyakorlatilag írtó keveset tudunk vele, tehát nem tudjuk még kihasználni, de ez irányba is, ha lesz időm, módon most már így, hogy a diplomám megvan, talán lesz több időm, és akkor szeretnék vele jobban foglalkozni. A másik nagy gond, hogy mivel a szoftver annyira speciális, csak ott helyszínen tudnék vele műsort gyártani. Na most egyszerre két helyen nem tudok lenni, tehát néha a munkahelyen is kéne dolgozni, így aztán nincs megoldva az, hogy műsort tudjak gyártani. Javasoltam, hogy vigyem haza, de nem igazán díjazták a dolgot. Nem a gömböt, csak a számítógép részét, de az sem volt a legjobb ötleteim közé állítólag, úgyhogy én szívesen gyártanék rá műsor, de egyelőre ezt nem tudtam megvalósítani. Sőt, most újabban technikai gondjaink is vannak vele.
Ez bőven benne leszek, és íme a két picit közelebbi, ezek ilyen újságból kivágott képek, és gyakorlatilag ez volt az utolsó képem. A tapasztalat, hogy valamit a műsor címéből is mondjak, az egy év alatt nagyon-nagyon sok csoport járt nálunk. Sajnos a csoportok nagyon heterogénak, mind korosztályban, a pályázat sajátosságait tudnám megint kiemelni, mind korosztályban, mind összetételben. Így aztán nagyon komoly fegyelmezési problémáink vannak, nagyon komoly életkorbeli problémáink vannak, mert a kis negyedikes van sokszor a nagy középiskolás diákokkal összerakva, de hát sajnos a pályázatnak a technikai dolgokat nem tudjuk megváltoztatni, tehát azokat vállalni és csinálni kell, úgyhogy ilyen csoportokkal dolgozunk. Rengeteg gyerek járt nálunk, egyelőre én élő előadásokat tartok a Geodomnál, ott sokszor ilyen hagyományos diavetítős, kísérletezős, interaktív dolgokat, a kupolában pedig egyelőre azok a kupolafilmek mennek, illetve én csináltam egy külön kis klippecskét, ilyen ingyenesen felhasználható anyagokból, ha lesz rá nagyon idő, szívesen bemutatom, meg oda is adom. Nem minden tekintetben jogtiszta, a képi anyag tekintetében teljes mértékben az, aztán aki akar, az majd dúdol hozzá. Én nem tudok. Úgyhogy ezeket szoktuk vetíteni, de szeretnék szkriptezést megtanulni, bár én hajlok, hogy nem a Nightshade-et, hanem a Stellariumot szeretném inkább ott használni. Sőt, most a Kecskeméti Egyetemben, ezt most elmondom, van egy nagyon komoly aljas tervem, hogy informatikus képzés ugye zajlik keményen az egyetemben, és tavaly pont a Mátis Bandi ültette a bogarat a fülönbe. Mi van, ha digitális planetáriumokra csinálnánk egy olyan programot, vagy a meglévőket alakítanánk úgy, hogy kézi eszközökkel azokat az alapfunkciókat, amit egyébként minden rendes planetárium tud, és ami ezeknek a planetáriumoknak viszont gyengéje, hogy viszonylag kevésbé rugalmasan lehet akár az égboltot forgatni, akár égitesteket megmutatni, azt a hagyományos planetáriumokhoz módon akár egy ilyen MIDI pulttal, vagy valami más külső eszközzel mechanikusan lehessen vezérelni. Úgyhogy én most fogok valakit keresni rá, aki gyárt gyakorlatilag egy hagyományos planetáriumhoz hasonló tudást ezekbe a szoftverekbe, vagy pedig egy új szoftvert, ami kifejezetten planetáriumoknak van összeállítva. Úgyhogy én most ezen nagyon erősen gondolkozom. Köszönöm szépen a figyelmet! Ha van kérdés, akkor... Van-e kérdés? Igen. Kettő is lenne. Ez egy 3-3 éves pályázat? 28 hónap. Az 2022-24, az valami vető, mint két év. Igen. Ja igen, mert még fenntartási idő is van. Igen. Gyuszi ezt jobban tudja, mert ők a pályázat megírásában van, és részt vettek. Elég erőteljesen. Ez betarthatatlan egyébként, tehát én ezt nyugodtan mondhatom, hogy... Az a planetárium, tehát hogy a maga a szerkezet, igen. Azt ki volt, honnan lehet beszerezni, vagy ki volt a kérdés? Ezügyben javaslom, fordulj Hegedűs Tiborhoz, az Astrotech, ez volt itt a reklámja. Tibor, majd a jutalékot megbeszéljük utána, jó? De egyébként csak ők itt Magyarországon, úgyhogy ha nincs kedved kimenni külföldre és ott közvetlen intézni a cégé, akkor szerintem őket tudnám javasolni. Egyébként milyen a tapasztalat? A vetítőgép szenzációs, vannak neki gyermekbetegségei, hiszen ezt dicsekedhetek a nevedben, hogy ez egy picit magyar fejlesztés. Már azt a céget is tudom, hogy kitől veszitek a projektort, úgyhogy... Na mindegy, szóval viccet félretéve, tehát tényleg ez egy magyar fejlesztési rendszer. Vannak neki gyermekbetegségei, tudnék róla mesélni, de alapfunkcióiban és tudásában mondom, tehát ez volt az első vetítőgép, amire azt mondom, hogy egy ilyen hasonló tudásút el tudnék képzelni, de a Zeiss mellé, nem helyette, a Zeiss mellé tudnák elképzelni, és akkor megszületne Magyarország első valóban hibrid planetáriuma, de ez még kell, ez hiányzik csak. Úgyhogy én csak pozitívat tudok mondani arra a vetítőgépről, és nekem a kupola is jobban tetszik, mint a fölfújhatós. Azzal a feltétellel, hogy arra, amire Balázsék használják, arra szerintem ez a fajta kupola nem alkalmas, arra továbbra is a felfújható a legegyszerűbb, leggyorsabb.
Ha viszont kvázi állandó helyszín van, tehát például Debrecenbe, vagy akár Győrbe, vagy akár más helyekre, ahol most fölfolyható kupola megy gyakorlatilag tönkre, ugye, annál ez szerintem egy sokkal tartósabb történet. Az 5 méteresben hányan férnek bele most babzsák? Hát én azt mondom, hogy kényelmesen most ugye a babzsákokkal főleg még súlyosabb a helyzet, olyan 20-25 ember. Úgyhogy nincs is értelme egyébként, mert nagyon muszáj lenne. Balázs, nálatok mennyi ember fér be az 5 méteresbe? De nálatok csak kis pár? 28. Azért mondom, tehát ez... Igen, igen. Igen, székek akkor 20. Úgy tippeltem. De létezik ebből a kupolából nagyobb is. 7-8 méter. Mennyi a legnagyobb ebből a vázas kupolából? 12 méter, tehát... Magyarország legnagyobb planetáriumát meg tudjátok gyártani bele, és valószínűleg töredébe kerül, mint egy épített planetárium. Az ideális méret az a 6 méter. Nekünk 6 méter lenne igazán, az megvan a helység. Igen. Egyébként tehát van ebben ráció, és lenne. Van olyan például, nem előző slidesorból kimaradt, de Szlovéniában van egy ilyen planetárium, ami ilyen könnyű szerkezetes van, állandó planetáriumnak megcsinálva. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen Lassinak az előadást. Légy szíves, ide raktam már a számítógépet. Köszönjük.